Az elmúlt szezonnal ellentétben jól kezdte a bajnokságot a kisvárdai futballcsapat. Tavaly a hetedik fordulóig kellett várniuk a várdaiaknak az első győzelemre, ezúttal viszont már az első fordulóban 3 pontra szerzett Mirica László együttese. A Paks ellen meg kellett szenvedni az egy gólos sikerért, de a vezetőedző ettől függetlenül is tudja, hogy egy meccsből nem szabad messze menő következtetéseket levonni. Ne gondoljuk, mert nyertük egy meccs a Paks ellen is, most mi vagyunk a legjobbak itt Magyarországon. Nehéz meccs vár minket Debrecenben. Nagyon edző tartalma, Herceg András. Tisztelem az András, már régi, tudod, ismerem. Jó csapat, látom a bajnokságban tavaly. A Torino ellen, akkor is a Torino tovább jutott, a Debrecen is volt jó pár dolgot. Jó csapat. Az elmúlt szezonban a Kisvárda egy vereség mellett kétszer legyőzte a Debrecent. A Pas elleni meccsen a második félidőt végigjátszó Gosztonyi András szerint a múlttal nem érdemes sokat foglalkozni. Mindig a következő, igaz, egy kicsit ez közhely, de valóban igaz, hogy mindig a soron következő mérkőzés a legfontosabb. Tehát most a Debrecen ellen készülünk, próbálunk a lehetőségeink szerint a legjobban felkészülni belőlük. A Debrecen a nemzetközi kupa szereplés miatt a Kisvárdánál korábban kezdte a felkészülést. A Loki már túl van 4 kupa meccsen, de a bajnokságban a Kisvárda ellen mutatkozik be Herceg András együttese. Természetesen hazai pályán nyerni szeretnénk. A Kisvárdának új stílusa van, új edzője van. Próbálunk felkészülni a lehető legjobban a mérkőzésre. Aztán hát meglátjuk, hogy alakul. A hazai pályán nyilván mindenképpen akkor lennénk elégedettek, ha sikerülne nyerni, de látjuk, tudjuk, hogy a Kisvárda azért egy komoly, tehát jó játékerőt képviselő csapat, jó játékosai vannak, tehát nagyon-nagyon jó csapatember, de a tavasz eredmények alapján úgy tudom, hogy 3-ok voltak a táblázatban. A Debrecen-Kisvárda mérkőzés vasárnap 18 órakor kezdődik a Nagyerdei stadionban. A második forduló további párosítása a következő: Kaposvár Mezőkövesd, Diósgyőr Újpest, Paks Budapest Honvéd és Puskás Akadémia Molfehérvár FC. A Zalaegerszeg Ferencváros mérkőzést a Fradi Bajnokok Ligája selejtezője miatt későbbre halasztották.